sok dicsőt mesél, 11 bátor sportoló úgy száll, mint a szél. Sok-sok ezer szurkoló győzelmet remél, Fradival újra győzni kell, ez legyen a cél. Viererkette umgestellt, haben das ein bisschen breiter alles gemacht und sicherer und haben dann, glaube ich, noch verdient dann auch gewonnen. Ja, vielleicht ein Tor zu viel, aber ich muss den Jungs ein Riesenkompliment machen. Ne? Nachdem man Meister ist, nochmal so in der zweiten Halbzeit nochmal alles rauszuholen, vor allen Dingen nach dem 2-2 so zurückzukommen. Ezt követően a Paks egy emberre kevesebbet játszott, mi átálltunk 4-es sorra, kicsit széthúztuk a játékot, biztonságosabbá tettük, stabilabbá, utána még jöttek a következő gólok, lehet, hogy egy góllal túl sok is volt, de nagy dicséretet illeti a csapatot, miután a bajnoki címet megszerezte, még egyszer ennyire motiválta magát, és ilyen szép mérkőzést tudott produkálni a bajnok során. Ja, vielleicht habe ich die Gelegenheit auch nochmal, ich habe es ja schon im Stadion gemacht, mich bei den Fans bedankt. Ja, ich möchte mich eigentlich bei allen bedanken, die rund um den Verein auch arbeiten und natürlich auch bei den Fans, dass wir heute nochmal so einen tollen Tag erleben durften. Heute konnten wir die Meisterschaft richtig feiern, obwohl wir ja schon letzte Woche Meister geworden sind. Und ja, es war ein tolles Gefühl und ja, ich glaube, wir können stolz sein auf diese Truppe. Ki szeretném használni ezt az alkalmat, még egyszer köszönet mondani a szurkolóknál, minden egyes munkatársnál, aki a csapat körül dolgozik. Úgy gondolom, nagyon jó érzés volt, örülünk, hogy ilyen szép napot élhetünk át. Igaz, hogy egy hete már bajnokok vagyunk, de ma igazán tudtuk ünnepelni ezt a bajnoki címet, úgyhogy köszönet mindenkinek, a szurkolóknak, illetve mindenki, aki a csapat körül dolgozott, egy nagyszerű érzés volt ez. Köszönjük szépen! Köszönöm mindent! Thank you very much! Könnte im Sommer der Anfang starten. Ich könnte den Anfang starten, warum nicht? Ez egy nagyon jó ötlet, gyakorlatilag nagyon szép és nagyon nehéz, izgalmas a magyar nyelv. Rengeteg olyan szó van, ami gyakorlatilag nyelvtörő a számomra, és már 2,5 éve itt vagyok, úgyhogy tényleg jó ötletnek hangzik hogy egy gyakorlatilag nyelvtanfolyamon részt vehetnék, hát lehet, hogy nyáron el is kezdeni. Több szót, több mondatot tudjak magyarul is. Also wenn ich jetzt so höre, dann wird das weitergehen. Ha most engem itt hallgat, azt gondolom, hogy ez egy hosszú út lesz a számára. Sziasztok! Jó estét mindenkinek! A csapatban néve szeretnék egy-két szót szólni hozzátok. Először is elnézést szeretnék kérni, hogy 12 évet vártatok a következő bajnoki címre. 12 év hosszú idő, de újra visszakerültünk a csúcsra. Most nagyon bízom benne, hogy sokáig ott is maradunk. Természetesen az egész csapat tudja, hogy ez nélkületek nem sikerült volna. Nagyon szépen köszönjük az egész éves buzdítást, szurkolást. Hajrá, Fradi! Hát ez sokkal jobb érzés egyértelműen, tényleg ugye Debrecenben nem úgy alakult a mérkőzés, ahogy szerettük volna. Itt is voltak azért nehezebb periódusok, de összességében azt gondolom, hogy egy közönség szórakoztató játék volt, és sok gólt láthatott a közönség, és megérdemelt győzelmet adtunk, úgy gondolom. És munkált bennetek az, hogy a múltkor nem sikerült nyernetek? Tehát most ez plusz energiát szabadított fel bennetek? Nem tudom, hogy mennyire voltunk emiatt dacosak. Alapvetően minden hazai mérkőzést szeretnénk megnyerni, szeretnénk kiszolgálni a közönségünket. Ez most sikerült, de nyilvánvalóan természetesen azért egy plusz motiváció volt, hogy a bajnoki cím ünneplési győzelemmel sikerüljön itthon.